Jó estét kívánok én is mindenkinek. Kedves Endre, üdvözöllek. Mi itt előzőleg letegeződtünk, úgyhogy tegeződni fogunk a beszélgetés alatt is, ha nem bánod. Ma február 2-a van. Gondolom már mindenki tudja, ha nem mindenki, ez a két kis pött, amit az első sorban biztosan. Gyertyaszentelő Boldogasszony napja van, és ma kellett figyelni a medvét, hogy kibújik-e a barlangjából. Igaz, ti voltatok megnézni a medvét, kibújt a barlangjából. Reméljük, hogy jön a jó idő, bár Mohácson másként mondják ezt. Épp az imént beszéltünk róla, hogy lemegy a poklade, vagyis a busójárás, és utána jön a rossz idő. Úgy mondom, hogy poklade azért, mert milyen szokás ez a busójárás. Honnan jött Mohácsra? Kezdjük onnan, aztán majd áttérünk a maszk készítés hagyományára. Köszönöm szépen. Először is köszöntöm az itt összegyűlteket, és nagyon-nagyon megtisztelőnek érzem, hogy itt lehetek önökkel. Tehát maga a farsangnak az eredete, a pokládé szó jelentése? Hogy miért hívjátok pokládénak, ez a kérdés? Azért hívjuk pokládénak, ugye, mert ezt a Mohácson ott élő katolikus horvátok, a sokacok hozták magukkal a hajdani Jugoszlávia területéről, a Bosznia területéről az a népcsoport, és ezt a poklade szót ők használták. Mi úgy mondjuk, hogy újjászületés és átváltozás, tehát az UNESCO által elfogadott hivatalos leírás az az, hogy a poklade az újjászületés és az átváltozást jelenti nálunk. Itt már említetted is az UNESCO-t, ami egy 2009-es nem csak jelölés, hanem jóváhagyás is. Az UNESCO szellemi kulturális örökségének a listáján Magyarországról az első, még mindig csak egyetlen, jó, de az első mindenféleképpen a busójárás volt, a poklade, ez a ti hagyományotok, ami bizony megtiszteltetés is, de feladat is egyben, úgy érzem. Ha már UNESCO, akkor légy szíves erről a véleményedet. Igen, 2009 az ilyen mérföldkő volt az én életemben is. Itt megemlíteném a régi polgármester úrunkat, hogy a mostani busójárásnak így a gerincét, azt akkor kezdtük így abba a mederbe terelni, ahol most van. Pályázati források segítségével tudtunk ruhákat vásárolni, tudtunk dolgozni, mint népiparművészek, és én akkor lettem népiparművész, tehát abba az évben. Az UNESCO által jóváhagyott szellemi listán szerepel a mohácsi busójárás. Nagyon nagy felelősség van is ebből, tehát nem csak az, hogy megkaptam, nagyon örültünk neki igazából. Én annyit mondtam, amikor eljöttek hozzám az UNESCO-tól, hogy idáig is az volt, csak most már papír van róla. Tehát igazából nem tudtuk, hogy mi vár ránk, megmondom őszintén, hogy nagyon örültünk neki, hogy UNESCO valóban Magyarországon az első volt. Azóta már számtalan föl lett terjesztve, de bármit föl lett tenni, tehát itt is javaslom, hogy a... Itt is működik ez a rendszer, és a szerbiai szellemi kulturális örökség listájára már vannak magyar jelölések is, úgyhogy alakul. Azt mondtad, hogy 2009-ben lettél népi iparművész, de onnantól kezdve faragod a maszkokat, vagy honnan jön ez, te született mohácsi vagy? Én Mohácson születtem, gyerekkorom óta szerves része a busójárás az életünknek. Igazából hát az első írásos dokumentum az ott lóg a falon, 82-ben be volt fagyva a Duna, ott állok a Duna jegén. Hát nem, akkor még nem voltak népiparművészek, nem voltak ilyen ruháink. Egy valami kabátot vagy bekecset húztam magamra, aminek nem volt újja, azt tudom, meg a édesapám szerzett egy állarcot valahonnan, valakitől. Sajnos nincs már meg, az egyik az visszakerült most hozzám. És valahogy hát így kezdődött. De le van dokumentálva, ott állok az ágyú mellett. Az a mohácsi busó az nem feti föl magát. Tehát azt szoktuk kérni a fiataloktól, hogy tehát akik eljönnek hozzánk, erre kíváncsiak a busót. Tehát hogy a busó busóvá teszi a fa állarc. De azon a képen föl van hajtva az állarcom, és hát ott állok. Tehát hogy már van egy írásos dokumentum, mind a busójárás is igazából 1782-ben lett dokumentálva. Szóval neked 1982-ben a Duna jegén kezdődött a busóságod. Így van, amikor már le van dokumentálva. Előtte is mehettem, csak mindig öreg anyám vitt be, akkor már egyedül elmehettem otthonról. Azok az első maszkok hol készültek? Mohácsi műhelyekben? A régiek?
a régi állarcok. A régi állarcokról annyit kell tudni, hogy igazából nem voltak művész emberek, és nem is ez volt a lényege, mint a mai világnak. Uh-huh. Tehát mindenki magának faragta, otthon készült. Egyetlen egy fából, vörösfűzfából régebben, most már hársfából is faragunk, de majd visszatérek. Azért vörösfűzfából, mert a Duna partján élünk Mohácson, és a Duna hordaléka, tehát a fűzfa. És ugye paraszti élet adott volt, összeszedték, fölvágták, és ebből faragott mindenki magának. Általában egyszer vitték ki, ha megismerték, többet nem vitték ki. Szóval mindig, minden év farsangjára új állarcot készített magának a... Az öregek, igen. Igen. Hát, igen. Ugye téli alkalmatosság volt, tehát otthon voltak, Mohács az egy mezőgazdasági város, tehát ráértek magyarán megmondva, és megfaricskálta. De semmi művészi dologra ne gondoljunk, mint ahogy már az is lát, ez meg művész által. Egy egyszerű stilizált állarcok voltak. Hoztál ezek. Olyat most? Ezeket én faragtam hasonló, tehát egy sima emberarcot képzeljünk el, ami egy nagyon-nagyon könnyű kis fa és emberarc nagyság. De ahhoz a régi busó maszkhoz ugyanígy hozzátartozott a többi kellék is, amit ma láthatunk, amikor elmegyünk Mohácsra egy busón? Igen, hozzátartozott a bunda, de itt még lehet, hogy itt lent nálatok itt jobban megtalálható, mint nálunk, a szőrével visszafordított kabát, hogy ez a cifra szűrnek mondjuk mi, hogy tehát azt hordták régen, ugye, de mondjuk az sem volt mindenkinek általában, tehát a kabátot fordították visszájára, ami birkabőrből volt megvarva, és akkor annak volt igazából a szörméje kifele, amit ugye polgári életben az első világháborújuk ugye még viseletben jártak nálunk is, utána azért kezdett kikopni. Most már egyáltalán nem találunk viseletben, templomba se néniket, csak a busójárás alatt igazából, meg amikor fellépnek, akkor hordanak viseleteket. Ja, az állarc és ez a bunda mellett azért még vannak tartozékai ennek az öltözéknek. Hát amit fontos megemlíteni, az a zajkeltő eszközeink, a kereplő és a kolomb. Uh-huh. Ez a kettő van igazából, marha kolomb, és ugye a kereplő, ami zajkeltő eszköz, de az a többi farsangban is ugye megtalálható. Igen, hát a farsangnak az a jellemzője, elég, hogy itt hangoskodni kell azért, hogy elűzzük a telet, de ezekhez a busókhoz azért a történetben a török is imitam, ott bekapcsolódik az eredetéhez, hogy mennyire eredeti, ez már csak monda és legenda szint szerintem. Itt említetted nekem, hogy ezek a maszkok változtak az idővel, az ősi maszkok, ami az emberarcot fették csak, átalakultak, és ma már művészi szinten vannak. Ma hogyan készül egy ilyen maszk? Engedjük a filmet közben, hogy tudjuk, hogy segítsen. Elmondom én. Meséljél akkor, az érdekes. Hát, például csak a mostani farsangot tudom felhozni, hogy mi szeptemberben kezdtünk el rákészülni erre a farsangra. Mi egész évben dolgozunk, Budapesten vannak boltjaink, de magára a farsangra ez egy kiemelt időszak nekünk, ugye, népiparművészetnek, meg a mi műveljünknek. Igazából nem akarok mondani számot, amennyit faragunk, nagyon sokat. Tehát mi egész évben... minden évben mindenkinek új a maszk kell, akkor el tudom képzelni, hányan vonulnak? Egy hát 2000 fölött van. Több mint 2000 busó egyszerre, akkor több mint 2000 maszk minél. Te egyedül csinálod ezt a képet? Nem, családban van segítségem, hála jó Istennek, és vannak, aki ebben segít nekem, tehát nem tudnánk. De nem mindegy, a 2000-ben nem mind mit csináltuk, ez tévét. Mi inkább, tehát egy mohácsi fiatal ember, ezt mondom a fiaimnak, vagy fiamnak, meg az osztályt, szenvedje ki magára. Tehát egy mohácsi ember, aki ad magára, az magára megfaragja az állarcot, az nem megy el vásárolni. Akkor hát, ki veszi meg tőletek? Hát busók, aki nem tudja megfaragni. Szóval van olyan busó, aki de, nem olyan rendes mohácsi férfi ember. De mi általában, tehát a mi műveljünk, az mi turisztikai ajándékokat készítünk, de ugyanúgy van elkészítve, mint a busójárásnak a... Csak annyi nem tetszünk rá egyre szőrt, hanem falra viszik el általában. Tehát, de viszik busók. De méretben ugyanakkora, mint ez? Többfajta méretünk van, gyerek, középméret, kamaszméret és felnőtt méret, többfajta méretben. Ez kire való? Ez egy felnőtt méret. Kérjünk egy felnőttet, hogy lássuk, hogy néz ki egy busó fölöltöztetése. Vállalod? Persze, hát valakit nyugodtan fölöltöztetünk. Zoli, vállalod? Szóltam? Gyere. Zoltán, ide mo? Gyere. Lássuk már, hogy készül ez akkor.
oda-oda, szemüvegedet vegyed le szerintem. De azt javaslom, hogy a maszk belsejét azért majd nézzük meg, mert ez fából készül, de azért itt vannak fifikák és finták. Magát eltekintünk, ugye? Van egy bundák, hogy 5 darab bőrből vanunk össze, Zoltán, mert belebújjuk. Folyamolj! Beleférsz? Belefér. Ez milyen... Milyen báránynak a bőre van ez most rajta? Ez, amit itt láthatunk, ez egy hortobágyi rockának a szörmélye. Ez most tavaly nem volt rajtam, de ez egy nagyon-nagyon régi állarc, kalkálmátását, ez egy régi. És hát én ezt így oldottam meg, mert ennek súlya van. Tehát ki van szivacsolva, van benne egy pánt, és hátra pedig van egy egyetlen egy birkából megvart csúkja annak a szó. És a szarv az milyen szarv van rajta? Most szarv, ami rajta van, meg kós racka vagy tején szarv, az elfogadott. Fordulj oda. Fú, megnőttél. Jó, de ehhez hozzátartozik még az öv, amivel átkötitek. Nem muszáj átkötni. És ugye a kereplő, és a kolomb. És a tarisznya. Hát a tarisznya az otthon maradt, mert rakia van benne, de gyereket szokott kínálni általában cukorral. De hát ugye ami másodlagos eszköz, az a pálinka. Ja, forsan. Természetes. Zoli, nehéz ez? Hát nem egy könnyű viselet, tehát ez, hogy szoktuk mondani a fiataloknak, hogy azt úgy el kell viselni, de a pálinka megoldja talán. Jó, megszabadulhatsz tőle, köszönjük a segítséget. Milyen érzés? Jó. Meleg? Nem fáznak ott a farsang végén. Majd ha visszaülsz lassan, én köszönöm, hogy segítettél. Hát mindegy, tegyük vissza. Segítsek? Nem, hagyjuk itt valamit. Jó. Majd itt a műhely fotókon néhányan látszik a bolt is, meg a filmen az is, ahogy készíted a maszkot. Ez a, hát most 6 nap, régebben 3 nap, ma a városon keresztül vonultak, régebben a házakhoz jártak be a busók. A legrégebbi eleme azért ennek az egész fölvonulásnak, utána majd visszatérünk az elkészítéséhez, az mégis az, amikor mennek át a Dunán a csónakok. Igaz? Igen, így van, a szigeti oldalról, tehát erről az oldalról. Tőlünk. Igen, tőletek. Hogy hívják azt a részét? A Mohács, tehát uh-huh. Mohács. Hát a mohácsi rész, ahol mi élünk, az a Mohács. A túloldala, tehát ez a rész, akkor, ami ugye Szerbiához tartozik, tehát ez a részhez, ami a túloldal, az a horvát rész. Tehát a Duna körülbelül a határ az középen van, de nem középen uh-huh. van, de mindegy. És az a bácskai részhez tartozik, ez az új Mohács. És ott a régi strand, ami kicsit a város fölött van egy pár száz méterre a túloldalon, ott van egy ilyen homokos rész, és akkor jelképesen ugye a túloldalon megindulnak a csónakok, 10-12-15 csónak, hogy jelképesen a városból a törököt kiűzve, ahogy a legenda tartja, és ez a mai napig ezzel indul a mohácsi busójárás vasárnap fél egykor mindig, tehát ez az egyik Ez egy ilyen kötött pont, ami régen is volt, és nem. Igen, ez meg a mágia, tehát ezek megvoltak. Most igazából ez onnan ered, hogy a szigeti oldalról, amikor jöttek át, ott is beöltöztek mohácsiak, akik ott éltek, de valahogy át kellett jönniük. Igen. És ugye ők Faladika jöttek át, zenekar ment, tehát is úgy jöttek át. Nem egy egyszerű feladat különben úgy átjönni a Dunán ilyen Faladikokkal. Hát itt ugye... Vissza víz, gondolom. Hát vissza víz, meg ugye az italfogyasztás itt azért megvan kérve, hogy azért nem egyszerű. Most volt egy haláleset pont. Júj. Nálunk tegnap előtt sajnos, és ez úgy oda teszi a nyomát mindenre. Tehát ebben ruhákban, hogyha ő beleesik, Donyi Mihály Lászlót sem fogják megtalálni. Tehát. Hát azt gondolom. Szóval ez a két elem. A maszkon mi maradt a régiből, és mi az, amit újonnan tettetek hozzá? A maszka az minden ugyanúgy maradt, ahogy régen volt. Annyira rákerültek a szarvak, mint díszítő elemek. Ugye a szarvaknak az elterjedése az úgy keletkezett, hogy
második világháború után Kádár rendszer, és ugye 50-es évek, 60-as évek, és az emberek elkezdtek mozogni, ugye, ugye most már a vonat, buszok, és a Dunán, Budapestről egy ilyen kimutatást valaki elvégzett, hogy ezekben a napokban ilyen kiugrásszerűen egy grafikonon, hogy mennyi ember érkezik. És nézték, mi van itt? Hát Mohácson busójárás van, mert Budapestről érkeztek, idézőjelben turisták, mert Mohácson meg a nénik jártak föl vásárokba, piacra árulni, tehát oda-vissza ment ez, de hát ugye a leggyorsabb volt, meg a legegyszerűbb, az a hajó. És hát egy kimutatás, hogy itt Mohácson busójárás van. Tehát akkor valamit kezdeni kell. Ugye elkezdték elhordani az állarcokat, már azért akkor is valaki gondolt erre, hogy ennek értéke van. Tehát, és hát ezeket valahogy pótolni kell. Ne. És akkor erre jöttek avatott emberek, az öregek, pár mesterember is, elkezdték faragni az állarcokat. És ugye akkor elindult a busójárás, kiálltak standokkal, jöttek az emberek, és elkezdték venni a busó állarcokat. És ugye pótolták is, ami kellett a busójárásra. Uh-huh. És akkor nem csak saját maguknak készítették onnantól kezdve, hanem eladásra is szarvakkal. Hát így van, mert... Ez a mosoly azzal a kiütött foggal, most azért nem veszem ki a sajátomat, az miért ilyen? Maga a mosoly az onnan jön, hogy a mohácsi busó állarc az nevet. Van mérges állarc. Hát azért nevetve is elég rémisztő. De ha megnézzük, tehát maga az mindig nevet. Tehát a fog meg azért van kiütve ott középen, vagy ott a szélébe, mert ott tesszük be a fűrészt. Az egy technikai furat. És a pálinka, vagy a cigaretta, vagy a... Hát ez úgy jó hangzott, hogy azt mondjuk, hogy ott pipáztak régen, de mivel ez egy áttört faragás, és ott valahogy a fűrésznek be kell tenni a fogát, és ugye sokkal egyszerűbb, hogyha ott hiányzik. Meg jó is mutat, tehát szeretik, hogyha ott hiányzik. Eléggé. Ez a két kicsi lyuk a szemnek, azért te busó is vagy beöltözöl. Beszoktam öltözni, igen. Milyen érzés az, amikor ez a maszk alatt vagy, és föl kell vonulni ott a Dunaparttól a Kóló téren át a központig, mágiáig. A pálinka nyitja a teret. Azért ez elég pici két lyuk, mennyit látsz ez alól? Ez úgy van kitalálva, hogy az emberi szemnek van egy távolsága. Hogy azt én körzővel följelölöm, az ki van mérve, és nagyobbra van fúrva, és ha te belenézel, akkor csak egy ilyet látsz. De rajtad van egy olyan, hát ilyen 20 percet, megszokja az ember. De szoktam mondani itt a tévéknek is, hogyha jönnek, tehát hogy a mohácsi busójárást nem ajánljuk babakocsival. Tehát a busó az így lát. Tehát senkinek nem akar neki menni, csak neki megy, mert ugye valamilyen szinten ebbe csűrlátás van. Uh-huh. Babakocsit nem látja, mert nem van. Tehát igazából egy csűrlátás van benne, de mi ezt szeretjük. Hát csűrlátás ide vagy oda, pálinka mellé, és az alaphangulat megvan. Azért ennek a mohácsi busójárásnak mindig egy nagyon jó hangulata van. Ugye a farsang az egyébként is a mulatozások, bálok ideje, úgyhogy itt a jó hangulat szerintem még pálinka nélkül is adott lenne. Hát persze, aki nem iszik alkoholt, annak egyértelmű most. Jobb innen iszunk. De ugye, mint a szabadosság ünnepe, nagyon régen is, ugye az étel, az ital, az alkohol, a gyerekeknek nem az egyértelmű, most mi a gyerek, ez megint más meg ki iszik, ki nem, ezt mindenki eldönti magának, de hozzátartozik a jó kedvhez, a zene is. A zene, a táncolás, a vonulás, ott megölelgetik a busók néha fiatalasszonyokat, lányokat, ugye ez hozzátartozik. Ez a legfontosabb. Ez a legfontosabb? A termékenység varázsló. Hát, ugye, hogy valamilyen szinte ez a termékenység varázsló ünnep, és ezért érkeznek hozzánk a hölgyek. Soha, ez most innen elterjed, aztán idén a farsankor buszokkal érkeznek, majd a fiatalasszonyok, ne lepődj meg. A busók várják őket már itt a szigeti oldalon. Meddig tart ez a busójárás? Hány napig van esemény nálatok Mohácson? Az egy dolog, hogy a múzeum van 365 napig, kivéve amikor szabadságon vagy, de egyébként mikor van ott esemény? Mivel kezdődik és mivel zárul? Mohácsi busójárás az egy kis farsanggal kezdődik, és hatnapos, és a farsang temetéssel ér véget. Ugye kedden éjfélkor, ami hanvazó szerda lép be, és úgy illő lenne hazaérni, mert ugye katolikus
mindenki hívő, de hát ez nem szokott sikerülni mindig. De csütörtökön indul a kis farsang a gyerekeknek, ez egy, úgy képzeljük el, hogy hát most több száz gyerek, vagy több ezer gyerek, nagyon sok gyerek beöltözik szinte, tehát Mohácson szinte minden gyerek beöltözik. És a kicsiknek van elkészült busómaszkjuk és öltözékük, vagy farsangi állarcos fölvonulás ez? Ugyanolyan öltözékük van, mint a nagyoknak, csak kicsibe. Hát ugyanúgy. Az a filmeken láttam, tehát ugyanúgy, ez is Endre tanítja a busó. Itt van a képen, mint az apjának, tehát ugyanaz, csak kicsibe. Én megkérem, hogy közben induljon el a film, hogy lássunk valamit abból, ahogy te készíted ezt a maszkot, és elmondom, hogy a fiadat tanítottad a maszk készítés technikájára, és akkor készítettetek egy gyerekmaszkot, akkor tudtam meg, hogy van nem csak felnőtt maszk, hanem gyerekmaszk is. Egy egész sorozat az interneten megnézhető, hogy hogyan is készül el ez a maszk. Onnantól kezdve, hogy milyen fából faragott, hogyan készítetek a sablonokat, mivel festitek, röviden belepillanthatunk ebbe? Mesélsz? Mert a hangot levettük róla. Én sose gondoltam volna, hogy ezt, különben, hogy ezt Magyarországon a minisztérium a gyerekeknek ezt iskolába vetítik. Tehát több tízezres megnéztem. Nem ezért csináltuk. Tehát csináltunk egy kis videót, hogy meg legyen örökítve a fiam a Bendegúz, ugye, mi mohácsi fiúgyermek, és hogy, tehát, hogy így megmaradjon nekünk ez az egész. Én örülök, hogy nézik, tehát nagyon sok fele elmegy ez a videó, ugye, meg most már Magyarországon nálunk, hát már torrentbe is tették, tehát Mohácson evidens, hogy lemegy a karácsony. Most például csináltunk egy busúdvar rajzpályázatot tavaly, 800 gyerek rajzolt. Most a kis feleségem, hál' Istennek, segít benne. Most tartunk ugye 470-nél a beérkezett rajzok. Ez annyi, hogy Mohácsra leteszem a Széchenyi tér, és betemeti a teret. Tehát nem tudjuk hova tenni, de megoldjuk, tehát nagyon örülünk neki. Hát ez a legfontosabb nekünk a gyerekek. Tehát ez a legfontosabb, hogy éljék meg. A hagyomány átadásnak a pillanata, a film is, meg amit ti műveltek, mert éltetni kell, különben nincs különben kiveszik. Ezt mondtad te, ez a 2000 busó, több mint 70 csoport vonul föl magán a vasárnapon, és akkor azért ott föl vannak öltözve fiatalabb generációk is, és viszik a gyerekeket is, imittam ott láttam a sokicák megfogják a gyereket, fölöltöztetik, és őket is viszik. Ez egy hihetetlen erős pontja ennek a mohácsi busójárásnak szerintem, hogy hogyan adjátok át a hagyományt. Ez itt nálad is nagyon erősen látszik, ahogy a fiadat tanítod arra, hogy hogyan vésse azt a fát, mivel fesse az anyukájával együtt, és hogyan bőrözze föl utána. Nagyon látszik az él is, éltetni is kell, és látszik, hogy még sokáig meg lesz. Úgy érzem. Hát bízunk benne, és rajta is vagyunk. Tehát Mohácson például anyatejjel szívják magukba a gyerekek ezt. Tehát az első szó, amit mond, nem apa meg anya. Mi az első szó? Mi, a busó vagy a pokladek? Busó. Tehát megmondom őszintén, hogy tehát ez volt a cél ebben az egészen, hogy ebben azért nagyon sok munka bele lett fektetve, meg ugye ezt így nyomtó csináltuk, mert előtte nem volt ez. Most már lényegesen könnyebb, mert ezek a gyerekek már fölnőttek, és már ott is már valahol már gyerekek születnek, tehát én megmondom, én már öregnek számítok a busójárásba, tehát... Akkor nem is fogsz beöltözni? De, biztos, hogy beöltözünk. Van új, elkészült az új maszk? Az új régi. Változtatás van rajta? Hát... Azt akarom kihúzni belőle, hogy milyen lesz a maszkja, de egy igazi busó azért csak nem fogja elárulni, mert nem szabad tudni, hogy ki van a maszk mögött, igaz? Pont most volt valamelyik tévé, és lebuktam, mert ugye tavaly teleszortuk tollal a várost, és olyan szinten, hogy... Tehát,
három hétig tolba úszott a város, és hát mi voltunk, hát most jó, csak elraktuk, tehát senki nem tudta. És most jött a Hír TV, és gyorsan valamit elő kellett venni, és veszem elő a maszkot, tiszta tolvén minden, hát akkor mondom, meg is oldottat, hogy kiszorta a tollat. De azért hát valamit minden évben változtatunk, meg kitalálunk, hogy azért, hogy a vendégeket, meg a turistákat egy kicsit ott szórakoztassuk. De ez a tollszórás, vagyis a csirke fosztás, vagy kopasztás azért a régi busójárásban is jelen volt. A busók, a sokicák, a jankelékről még nem is ejtettünk szót. Amellett kik azok a jankelék? A jankelék, a Mohácson ott élő, volt egy kereskedő, zsidó ember, aki rongyokkal kereskedett, tehát egy boltja volt, és a gyerekek csúfolták, ez a Jánkele Grünnek hívták az öreget, Kele János, és csúfolták ez a Jánkele Grün, Kele Nokedlim, az öreg is beöltözött. És az öreg így maga köré gyűjtötte a gyerekeket, és nekik az volt a feladatok, hogy a busók mellett a turistákat egy kicsit arrébb. És volt ugye ez a 80-as éve, nem tudom, ki járt ott akkor még Mohácsi busójáráson, akkor még nem volt ilyen letisztult. Tehát most nem akarok mondani, milyen markájú kabátban, de akkor ugye volt hintőporkorom, ez eltűnt, tehát nyugodtan lehet jönni. Nincs már kormozás? Nincs. Hát pedig az az eredetinek az egyik alapeleme volt, hát, nem? Úgy szoktunk. És ez a Jankele azért bekormozza magát? Hát a Jankele az inkább ilyen rongyokba szokott öltözni. Most próbálják megint feleleveníteni. A Bendegúz fiam is, tehát idén azt mondta, hogy egy régi ruhát fogunk ráadni, de ő is Jánkele lesz. Amúgy igen, 18 meg lett férfiak öltöztetett csak busónak, csak a gyerek az Jánkele volt, tehát nem mind ami most van, tehát hogy megszületik áraméves babakocs busú öltözet, tehát most szóval 18 évesen lehet. Régen így volt, tehát ezt tartották ugye, hogy ugye beöltöznek a nők is busónak. Beöltöznek, tehát ugye... Hát jó, de egy nő hogy öltözhet be busónak? Én nekem nem tisztem, hogy bárkit is, de egy biztos... A női szerep megvan. Én szoktam mondani, nekem az én öregapám az, amikor beöltöztek, hívott éppen elég vendéget, hogy öreganyám négy napig előtte a konyhába volt, utána busárosokat a konyhába, utána meg két napot mosogatott, tehát annak nem akart szegény. Még mulatott. Ja, megjött a zenekar, tehát... Ennek a fölvonulásnak, amikor jöttök a Dunától fölfelé, azért vannak bizonyos elemei, amik megjelennek. Ez a koporsó, az a pörgőkerék, a szekér, amit visztek. Vannak benne ősi elemek, ami ugye a dunai átkelés, az ördögkerék, amik a régi busjárásban is megvoltak, amikor még régen még szekérkeréken ültek, és az forgott. Most ugye már ez egy kicsit 80-as években modernizálva lett idézőjelbe, de csináltak egy szerkezetet, és azon ülnek rajta. Ezt még a mai napig lóval húzzák. Akkor a farsony koporsó vízrebocsátása, az a mi csoportunk, 2000-ben ugye pályázati források segítségével itt meg lehetett egy kicsit lemíteni a turisztikának a busójárást, és polgármesterünket megemlíteném, Szekő Józsefet, sajnos már nincsen velünk, hogy kellenének olyan elemek bele, amit a különböző szinterek, ahol a turisták jól érzik magukat, és valamit látnak belőle, de maradjunk meg a hagyománynál, ez így elég nehéz volt. És valamikor volt egy ilyen farsangi koporsó vízre bocsátás a Dunára, és akkor ez lett felelvenítve, hogy a kompról letesznek egy koporsót. Ez is az. De például a mágia gyújtás. Tehát van a Kuló téren mágia, van a Széchenyi téren is mágia, szombaton kiszebáb van rajta égetve. Bocsánat, vasárnap. Összehoztok több hagyományt is itt Mohácson, nem? Hát ez átlét örökítve, tehát ez ebből is látszik, hogy élő. Még így visszakanyarodnánk az UNESCO-ra, különben nem a busóra kaptuk meg első, tehát busójárás, meg busó, de mi arra kaptuk meg a világörökséget, hogy a Mohácson ott élő emberek alakítják és formálják. Tehát a szellemiségére kaptuk meg. Tehát jó busóra, abban van belecsomagolva, de itt a fő attrakció benne, hogy ezt mi műveljük ott. Tehát azt nem föntről mondják meg, hogy busó tudja, hogy félek, a kolótéren kell lennie. Tehát. Ja, ez kikötés is a szellemi kulturális örökségben is, hogy tudás, ami mögött van egy közösség, aki azt érteti. Így van. Úgyhogy ez a ti tudásotok és a ti közösségetek, az egyre bővülő közösségetek a gyerekektől az idősekig.
Elmeséled, hogy hogy csinálsz egy maszkot? Persze. Egy állarcnak az elkészítése az olyan 3 napig tart nálunk. Ezt úgy kell elképzelni, mi most már hársfából dolgozunk, mert sokkal könnyebben beszerezhető, mint a vörös vűzfa. Hiába Duna ártér, de Duna-Dráva Nemzeti Park is az engedélyköteles. Tehát nem lemegyek. Akkor nem is tudtok szerezni olyan? Hát szerezni már nem vásárolni lehet. Úgy, mint szarvakat is, bőrt is. Tehát ez sajnos ez is már piacon van minden. De a hársfa, mivel Magyarországon ugye rengeteg a méhész, ezért sokkal könnyebben beszerezhető, és ugyanolyan jó tulajdonságokkal bír, mint a fűzfa. Tehát ezt megvásároljuk, gatter üzembe ilyen 10 centis padlókra vágjuk, vagy vágatjuk pontosabban. Ez az egyetlen gépi megmunkálás van benne, hogy föl kell vágni padlóra. És ugye ez általában egy évig, egy szezont szárad, ki van hézagolva, le van takarva, és száraz fából dolgozunk, mint az asztalosok. És akkor van egy vágat, amely kivágjuk a méretet, és onnan történik a kézi faragás minden alkotónak, amilyen az elképzelése. Ugye az arányokat, a homlok, szem, orr, azokat ő tudni kell, és akkor úgy elkezd az ember faragni, és akkor szépen így kialakul belőle a mohácsi jellegű busóállarc. És ez tart általában 2 nap a faragás, és akkor 1 napot szoktunk számolni a festésre. Mivel festek? Nagyon sokáig sertés vagy marhavérrel festettem én az állarcokat, és tavaly elkezdtük ezt a most ilyen barna hatásúra, mert a vér így leöregszik. És igazából megpróbáltam, és akkor most elkezdtem így öregíteni őket. Most ez egy ilyen szezon lesz, tehát igazából azért mondom, hogy sertés vagy marhavér, meg különböző festékek, de én inkább így öregítem őket. Jobban szeretik a busók, amilyen antikoltatású. De az eredeti régi maszkok, azok sertésvérrel voltak festve? Volt, amelyik sertésvérrel volt festve, racionális oka volt, télen volt disznóvágás, mindenki magának faragta, és lekente, tehát ennyi. Igen, a zöme az sertésvérrel. És azokon más szín akkor nem is volt? Nagyon nem, de azért a fehér a szemnek, ugye, meg a piros száj, az így hozzátartozik az állarcoz, tehát. Szóval ezek az alapszínek, azok megvoltak rajta. Most ez mindenféle színű, többféle, nem csak fekete. Ha vérrel fested, az ilyen sötét, fekete lesz? Ha vérrel van... Vagy egyáltalán te fested? Hát lehet, a feleségem azért belesegít, mert azért az ennyit egyedül, azt valamikor gondos női kezek festik, de amikor az ember lekeni vérrel, mondjuk 5-ször, az is szépen el kell sötétedni. De a végén így le fog barnulni, mert ez vérrel van például kemben. Uh-huh. Szóval ilyen a vérrel így fested. Van. Milyen szarvak kerülhetnek egy busómaszkra? Ami elfogadott, az a kos, kecske, tehén, vagy már újabban a racka szarv. Van annyi racka, hogy... Van. Hogy minden maszkra jusson. Hát igen, van vála Istennek, de most idén valami oknál fogva kicsivel kevesebb, de rengetegen tartanak állatok, rengeteg az állattartó, és így egész évbe kutatjuk, és akkor így, de már hozzák őket. Épp ezt akartam kérdezni, hogy vannak beszállítóid akkor ezek szerint az alapanyagokból. Igen, hál' Istennek vannak is, akik gondolnak ránk, hogy ezt így félreteszik, és akkor be is hozzák nekünk. Egyszerű. Nem csak a maszkból áll egy ilyen öltözet, a többi részt kikészíti? Arra vannak szűcsök, van egy szűcsművelünk, ugye 5-6 darab birkának a szörmjével megvarva a kabát, és van egy... 5 darabból? Igen, igen. Egy az ujja, még egy nagy a hátulja, az általában egy nagy kos, és egy meg egy, és így az 5 darab. Akkor nem is egy busó vonul, hanem több egyszerre. A kolompot kikészíti? Hát kolompot azt általában magunknak szoktuk. Régen volt kalompkészítő, még itt az Alföldön, hát ez is egy hiány szakma lett. De hát... Meg kell nézni az itteni vásárainkba, mintha emlékeznék, hogy imittam ott azért előfordult kolomba. Kereplőt én egy régi néprajzi filmben, a Néprajzi Múzeum adattárában azt hiszem azt láttam, hogy a kereplőket is rádobták a mágiára. A kereplő csak hangkeltésre szolgál, és minden busónak van. Hát zajkeltő eszköz, de hogy a mágiára, nem tudom, hogy de mind a kolomb is, hogy minden... Lehet, hogy elég sok pálinkát ittak, és csak olyan, azért röpült ki a kezükből. Hát minden évben hova tűnik ennyi kereplő, meg ennyi kolomb, tehát mert sokkal több kell, tehát nem, egyszerűen nem tudjuk. Hát a kolompot nem kell lecserélni, mint a maszk. Szerintem elhagyják. El? A bál végére marad. Igen, elmarad. Jó.
A Busó udvarban, ahol te dolgozol és munkálkodsz, ott van egy múzeum is, amit mindig meg lehet tekinteni. Mi van ott bemutatva? A Busó udvarban, amikor létre lett hozva 2013-ban, volt 55 darab felöltöztetett életnagyságú busó. Mind más? Mindegyik más, ugye. Akkor az akkor élő művészektől szedtem össze, akik akkor, tehát mindenkitől tettünk be állarcot, ruhát, tehát hogy színes legyen. Úgy gondolod, hogy a Mohácson alkotó paparagóktól? Aki még élt, és akitől tudtunk vásárolni, tehát hogy csinálják meg, elég színes is lett. Ugye ez azóta kibővült, nagyon-nagyon, hát relatív sokat, de behoztak még olyan 15 régi öltözetet nekem ajándékba, ami úgyse tudnám hova tenni, tehát, és azon a mágia köré, az a leglátványosabb. Sajnos ők már nem élnek, és akkor például a szomszédban is volt kettő. Ők örülnek, hogy tudják, hogy vigyázunk rá, ugye ezeket kezelni kell minden évben, és azokat oda kiállítottuk, és ezek ilyen kultusza lett, hogy tehát meg lehet nézni Mohácson, hogy milyen volt az 1977-esben híradó az öreg Benedeknek a ruhája, és az ott van mai napig ugyanúgy megtalálható. De azért ott van még valami, egy kisméretű öntött vas. Igen, az ágyú. Igen. Igen, sikerült visszaszerezni a második mohácsi csatának az ágyúját, amit magántulajdonban volt, és Covid 2019 vagy 20-ban kaptam a Krisztától egy telefont, az ő apja volt valamikor a főbusú, hogy meghalt sajnos a Matyi bácsi, és hogy hát rám gondolt, hogy odaadná az egész örökséget nekem. Hát megtisztelő, raktárba tudjuk tenni, oké, átvettük, de van egy törökkori ágyú, aminek nagyon-nagyon örültünk. Most erről annyit kell tudni, ez az ágyút, hogy mi gyerekkorunkban ezt az öreg Rapásanyi bácsik ott voltunk mellettük, mi ezt szétlövöldöztük. Tehát akkor ment ki az iskolaablak, és ugye akkor még puskapor, meg karbid, meg, tehát akkor nem ilyen szabályok voltak, mint most. Nem is foglalkoztunk vele, de szétrepett az ágyú. Ez nem tudom, hogy valaki emlékszik, hogy mekkorác volt az ágyú. Most már pirotechnikai eszközök vannak, erre avatott emberek nyugodtan csak hozzá. Arra akartam kiukadni, hogy ti használjátok ezt az ágyút. Igen, ennek a másolatai vannak kint. Tehát ugyanígy néz ki, nagyot szól, de ugye már ez engedélye köteles, tehát van a pirotechnikai eszközökkel, minden szabálybetartásával történik az ágyúcsoportnak a... Ez régen nem így volt. Ágyúcsoport. Igen, ágyúcsoport az a nevük, igen. Ők az ágyúért felelnek. Mert hogy több csoport van a busó járáson, akik igen, mindenért felelnek. Hát például, amivel kezdted a Dunai átkelési csoport, ők a Dunai átkelésért felelnek. Például a Bödőhajú csoport, ők a Dunai, ők teszik a koporsót. Akkor a Kecskeszarva csoport, ők arról lehet megismerni, minden állarcon Kecskeszarva. Tehát mindenek van. Most már általában a Rakia, meg tudom, mindenféle neveket kitalál. Nem akarok senkit kiemelni, meg megbántani, mert rengeteg van, de ami jó, sok azt neveket szóltak általában adni. Grupa Rakia. Több példát nincs. Boroskóló. Jó. A kis farsangról, meg a kedről beszéltünk, arról viszont nem, hogy megmaradt-e az a része a busójárásnak, amikor ugye az eredeti nem csak egy ilyen fölvonulás volt, hanem a házakhoz mentek bizonyos utcarészekbe, és ott vonultak a busók. Ez a része megmaradt-e? Ez az ősi része ennek a busójárásnak? Az ősi része az olyan szerintem, értem a kérdést, tehát hétfői napon akkor van egy ilyen házalás hagyománya, még van egy vagy két csoport, aki eljár még házakhoz, és fogadják is, mert azért nagyon-nagyon szép dolog, hogyha valaki fogadja így a busókat, mert ugye azért a 40-50-60 azért odaérkeznek, azért egy duhaj csapat, de van egy ilyen házalási része még. Hogyan zajlik ez? Ez például elmennek zenekarral a házakhoz, bekopognak, vagy nem kopognak, csak jönnek. Általában lehet hallani, hogy jönnek. Ilyenkor az otthoniak forralt bordát, már nincs is hideg, tehát fröccsel, pálinkával, pogácsával kínálja meg őket az otthoni, és általában ott zenekarral mennek körbe, körtáncot járnak, ugye a mohácsi kólót, nem csak a mohácsi, tehát a kólózene,
ami tamburával, harmonikával játszanak, és általában tánccal végződik ott a háziaknál. Ugye régen korommal a háznak az négy oldalát bekenték, most ez már úgy nem biztos, hogy annyira örülnek neki, hogy az újra vakolt házakat. Ez ugye elmaradt, de jönnek. Hamut leszokták szórni, általában sarkokba leteszik. Tehát még ezt itt tartják. Ez a házalás hagyománya, ez már annyira, inkább úgy mondom, hogy mivel turisztikai attrakció lett, ezért vannak házak, ahol ott vagyunk, musunk, de azt nem látják. Tehát, szóval ez nem a nagy közönségnek nem. Van, hanem inkább csak nektek. Igen, mert szerintem igazából ez a poklade. Tehát erről szól. Tehát, ha ezt valaki meg tudja érteni, és ezt mondom a fiatalnak, hogy ez egyszerűen úgy át tud jönni, akkor igazából akkor fogja megérteni, hogy miről szól ez az egész, hogy ugye hogy egy család, vagy több család egymáshoz ugye régen átjártak. És, de hát ugye változik a világ, mi is változunk, körülöttünk minden változik, de azért a gyökerek azért maradnak. Ez akár jó végszó is lehetne. Hogy állunk? Megkérdezzük a közönséget, persze. Hogy van-e esetleg valakinek kérdése, miről beszélgessünk még, ami érdekli a társaságot. Elnézést kérek, egy kérdés, mennyire van széterjesztve, mennek másik faluba, vagy valami vendéglátásban? A busok? Azt hozzá kell tenni, hogy a horvát oldalon, a baranyai falvakban próbálták ezt leporolni. Ugye oda is vannak busók, akik mondjuk beöltöznek. Mohács, kistérség és a környékbeli települések, falvak, ott már vannak busócsoportok, akik bejönnek. Tehát onnan, inkább azt mondom, hogy onnan jönnek hozzánk a busójárásra. Mennyire van szétterjesztve a busók szokás? Baranyában, Szlovéniában van valahol terjesztés? A mohácsi busójárás az Mohácson van. A busók el szoktak menni, ilyen, én csak úgy nagyon durván fogalmazok, Hackney partira. Én megmondom őszintén, nem vagyok híve, de menjenek, mert egy, csak most mondom, egy, mit tudom én, egy Lilafüreden, ott hat busó masírozik, marketing szempontból biztos, hogy jó nekik, meg látnak busót az ottani emberek, ez kell is, de én megmondom őszintén, ez magánvélemény, hogy tehát a mohácsi busvárás az Mohácson van. És aki szeretné látni, az látogasson el hozzánk, de rengeteg helyen van már, tehát mondom, hogy vannak busócsoportok, akik mennek ide-oda, de az nem busójárás, és általában ezek a városok fel is használják, hogy ki van írva, hogy miskolci busójárás. Mi ezt nem szeretjük annyira, tehát megmondom őszintén, hogy... Tehát ez a miénk, idézőjelbe. És szerintem az ember, hogyha... És ezt is mondom nekik, hogy például volt mi is, nem is tudom, Eszékre lehívtak minket, lementünk, ugye kifeküdtünk a villamos elé, mert Mohácson lefekszel a villanyrendőr elé, a rendőr megállítja a forgalmat, poklade van, kész. Iszol egy pálinket, azt mész tovább. Na most ott még a rendőrt is rá. Tehát nem lehet úgy átadni azt, ami ott van. Tehát ami nálunk van azokban a napokban, órákban. Ugye, mert ott le van zárva a város is, minden a busókról szól. Tehát, hogyha te az út közepén mész, és ott így leülsz, akkor meg fog állni a forgalom, mert busójáráson is. Tehát ne is gyere arra, mert poklade van. Tehát a gyerekek nem mennek iskolába. Polgármesteri bélyegzővel állt, az igazolást kapnak, aki részt vesz benne. Mi a csúcspontja az egésznek? Hát a szombat-vasárnap, most már nem lehet külön tenni, mert a szombat is egy ilyen fő nap lett. Tehát szombat-vasárnap. Nem lehet külön választani, mert régen a vasárnap volt, de ugye hétfőn sokan dolgoznak. Ez is sokan érkeznek már pénteken. Mi azt szoktuk javasolni? Egy pénteki érkezés, uh-huh. Szombat, vasárnap ott léttel, és akkor utána az a tudnak. Ó, 3 napig legyünk Mohácson. Igen, de már a jövő évi, tehát most 2 hét van a busójárás. 2024-ben február 8-án lesz a poklade. Mi eladtuk a 2024-es szállásokat is már. Szóval legközelebb, ha így szeretnénk menni, ahogy javaslott, 2025-ben tudunk Mohácsra jönni. Lehet találni szállást, de úgy nehéz. Tehát hozzánk, aki visszajön, az ott marad. Jó.
Hogy érdemes menni most vasárnap? Elindulok innen Szabadkáról. Én javaslom, hogy gyertek minél többen. Jó. Eltérünk, még van hely ma hátson. Van hely. És a mi oldalunkon, tehát innen eljöttök, ott átjöttök, vagy itt, vagy én béregni járok, és akkor onnan le kell tenni az autót. Komppal kell átjönni. Hát ez már maga egy élmény. És mert ha Baján felől közelíted meg a várost, nem fogsz tudni parkolni. Tehát vagy 5 kilométert gyalogolsz, buszokon hordanak be, de mivel 100 000 ember érkezik hozzánk, azért azt el kell képzelni, hogy mit, amely gépkocsiba menjen ülnek, azt elosztjuk, tehát nem kis feladat. Én azt mondom, aki innen érkezik, az a kompon jön át, vált egy kompjegyet, fél óránként megy, szerintem egy 6 óráig ez elég, ez a busoljárás, szépen vissza lehet jönni, 2 óra alatt kényelmesen itt tud lenni, és nyugodtan tud parkolni el az oldalon, a komptól 100 méterre, tehát. És a komp az ott fog megállni, ahol a busok, tehát a Dunai átkelés, vagy a pontosabban a koposú vízbebocsátás, ahol van. És mondjuk, fél egyre jöjjünk oda. Hát arra élik odaérni. Jó, nagyszerű. Hát én köszönöm szépen. Kimaradt valami? Hát, amit úgy érzel, hogy nem érintettünk, vagy nem beszéltünk róla? Hát én erről 4 napot tudnak beszélni, de hát szerintem, de nyugodtan kérdezzenek. Tudom, hogy nem szeretnek kérdezni. Nálam se itt vagyunk kérdezni. Még kötetlenül lehet. Igen. Zoltán? Hármat is kérdeznek. A Poklade és a Busó etimológiája micsoda. A másik pedig, hogy azon a vidéken, ahonnan származnak a mohácsiak, akik ugye a busójárást csinálják, azon a vidéken van-e valami, ami hasonlít ehhez, vagy van szintén busójárásra, vagy valamiba hasonló bármi, és hogy ezt úgy földrajzilag lehet-e kötni, hogy Bosznia, vagy Hercegovina, vagy Dalmácia melyik részéről jött ez a népesség, amely a busójárásban részt vett. Jó. Hát a maga a Poklade, ugye, ahogy mondtam, az újjászületés és az átváltozás jelentét a mi értelmezésünkben, tehát Mohácson igazából, hogy hasonló, mint a mohácsi busójárás, ahogy mondtam, hogy tehát alattunk például Darázson, ami Mohács alatt van, a jelenlegi Horvátország, hajdani Jugoszlávia területén, tehát azokban a baranyai falvakban, idézőjelben, Szorványban így volt állarcos alakoskodás, inkább úgy mondom, hogy tehát valami volt, ugye ők is Pokládinak mondták az egyértelmű, de busárászót használták, de nem busójárás volt. Ami még nagyon-nagyon fontos szerintem ebben az egészben, hogy ennek az eredete, ugye ahogy ezt mi tanultuk meg, ahogy a mohácsi sokacok, ahogy szeretik, a katolikus horvátok, ugye, hogy igazából ők a régi Bosznia, hajdani Jugoszlávia területéről ide telepített katolikus népcsoport, igazából. Most ezt ők hozták magukkal, egy biztos, hogy a sokasság keberén nevelkedett hagyomány ez. Ugye az első feljegyzés 1783 pécsi levéltár őrzi Ben Pécsen. Ugye volt akkor valahogy nálunk igazából Magyarországon akkor van valami, le van írva. Most akkor, de előtte is volt. Tehát valami volt, de onnan már ugye az újságok írják, hogy Mohácson itt történik valami, ezek beöltöznek, nem tudnak viselkedni, itt állandóan a hatóságoknak közbe kell lépni, verekedés van, késelés történt, tehát valami volt azokban a napokban. Oké, és megválaszoltam. Hát a Dalmácia területéről igazából Rijekában ott van valami hasonló. Hát én ezt ilyen mélységekig nem kutattam, megmondom őszintén. Dalmácia Rijeka, hanem De nem nagyon hiszem. Ez ott van nálunk, tehát az ott terjedt el.
Ja, tudom, hogy Dalmácia föl, hogy nem van, Rijéka meg föl van, de Rijékában viszont van, mert van maszkiállítás is Rijékában. Állarcos a lakoskodás Európában, Svájc, Ausztria, Krampusz, Fesztivál, az osztrákoknál számtalan helyen föllelhető, tehát de nem busók. Most faragvány, állarc, de maga a busó állarc, az szerint az, a csak, az mohács. Most már nem. Tehát akkor az egykori Bosznia-Szrebrená területről megérkező horvát katolikusok mohácson kitaláltak egy négy szokás. Hát igen. Valószínű, hogy hozták magukkal az alapot, valószínű. Ja, hogy valami merítés biztos, hogy volt. Tehát valahonnan lett ez merítve. Erről igazából kutató munka nem készült, hogy ez ilyen mélységekig. Ezt így próbálták kutatni, tehát ilyen, de nem tudták. Tehát. Nincsen írott dokumentum. Így van, tehát nincsen ledokumentálva. Azért mondom, ez a legszomorúbb. Tehát nincsen írásos dokumentum arról, hogy ez onnan, tehát onnan tudjuk, hogy honnan számoljuk. Tehát elképzelhető, hogy egy népcsoport része teljes egészében áttelepült Mohácsra. Így van, és hozták magukkal. De ugye ez alakult is, formálódott és változott itt az évszázadok, meg az évtizedek alatt. Hát igen, ez a népszokásoknak is a sajátja, hogy az ember alakítja. Hát, ahogy élünk, jönnek külső hatások, és minden körülöttünk. A mohácsi busójárás is átalakul, hogy te magad mondtad, hogy 2009-ben azért ott volt egy gerince ennek a szokásnak, és aztán ott, imittam, ott hozzátettetek még dolgokat. Hát ugye nagyon sokat változott ez az egész, ugye már azért a kádár rendszerben ezt taposták, de rendesen, tehát szoktam mondani ott a kedves vendégeinknek, hogy mi nem mindig voltunk világörökség része, tehát nem mindig voltak ilyen ruhák, tehát az régi busójárásokat az ember megnézi, ott a kilógott a nyakuk, tehát nem mindig voltak ilyen szép ruhák, meg ugye a kádár rendszerben kaptak 2 liter bort, meg mit tudom én, 45 forintot csak öltözöm be valaki, ez jó, ez meg gumicsizma volt rajtuk, tehát ilyen is volt. Tehát volt ilyen is, de akkor is megmaradt. Tehát de az öregek, az öreg sokacok akkor is beöltöztek és tartották ezt. Gumicsizma helyett bocskorba? Gumicsizma helyett bocskorba. Tehát akkor is volt egy kemény mag, aki ezt tartotta. Hát ez a lényeg. Most már nem csak kemény mag van, hanem nagyon sokan vagytok. Hát nagyon sokan vagyunk, és egyre többen leszünk szerintem. Egyre több a fiatal, a gyerek, aki teljesen magáénak tudja és érzi ezt. Hát gratulálok, és kívánom, hogy tovább éljen ez, meg legyen erőtök, energiátok. Faragni és menni ott a busómaszkokban. Én megköszönöm a figyelmedet, mindenkit invitálok Mohácsra. Ott aludni majd csak 25-ben, nem baj, mi közel vagyunk, úgyhogy a komppal haza tudunk jutni 1-2 órán belül. Köszönjük szépen, hogy eljöttek. Köszönjük szépen. Köszönjük.